nagyon félnek attól, hogy változik valami. És akik kezdnek hadakozni, mikor jó lenne, nem gondolkodnak azon, hogy jó-e vagy rossz. Nem kell, köszönjük szépen, nem kell, ne változzon semmi, nem akarom, nem akarom. Az én kis biztonságos világom ez, és ne jöjjön ebbe senki bele. Ez is borzasztóan akadályozza az emberi kapcsolatokat, ez a fajta elkülönülő magatartás. Mert az embereknek nincs ideje találkozni az emberekkel, nincs ideje új kapcsolatokat építeni, nincs ideje a kapcsolatokat mélyíteni, mert megvan a saját programjuk, a saját életük. Következő dolog, a saját propaganda, az én propaganda, amikor valaki önreklámot csinál magának. Akkor megvan a saját elképzelése az életről, és úgy gyűjti maga körül az embereket, hogy az ő céljait el tudja általuk érni. Most nézzétek meg ezeket a bandákat, amik a világban vannak. Általában mindig van egy banda vezér, aki a saját céljaira felhasználja többit. Azok pedig mennek, mint a kis polikutya után. Ezek az agendás emberek, az én propagandás emberek, ezek a banda vezérek. És észesen veszik szerencsétlenek, akik hozzájuk csapódnak, hogy kihasználják őket. Mert ezek a személyek azért kellnek, hogy az ő társaság nagyobb legyen, és ők nagyobbak legyenek ezek által az emberek által. Kiszolgálják őket. Gyülekezetekben hasonló veszély van. Akár lelki szolgálatőknek, csoportvezetőknek, pásztoroknak. A saját elképzelésükre akarják eszközként használni az embereket. Ez rossz dolog. Ezáltal az embereket azt fogod látni, hogy el fognak hagyni. Az emberek el fognak fordulni tőled, mert az emberek hosszú távon nem bírják azt, hogy kihasználják őket. Inkább ez ehelyett változtass a gondolkodásmódon. Arra törekedj, ne arra, hogy az emberek segítsenek, hogy azzá válj, ami akarsz, hanem te segíts abban az embereknek, hogy azzá váljanak, ami Isten akar reformálni őket. És ezáltal sok kapcsolatot fogsz nyerni. Olyan emberek fognak körülvenni, akik szeretik Jézust. Akik szeretnek és értékelnek téged. Tehát igyekezz másokat emelni, és nem magadat középpontba helyezve, kihasználva mások kapcsolatát arra, hogy te elérd a saját célodat, hanem inkább törekedj arra, hogy a mások elérjék az ő céljukat, és mások olyanná válnak, amilyen Jézus akar őket formálni, akkor lesz sok jó barátod. De az emberek ragadnak az ilyen szívű személyekhez. Keressék az ilyen emberek társaságát, szomjazzák az ilyen emberek társaságát, mert kevés van előlük. Következő dolog a bizonytalanság, vagy a biztonság hiánya. Általában azoknak az embereknek probléma ez, akik bizonytalanok az életben, és igazán irigykedni tudnak csak másokra. Tehát magukat erőtlenek és képtelenek érzik arra, hogy valamit elérnek az életben, és már az ő élethelyzetük az, hogy nézik a többieket, és irigykednek rájuk. Aztán fúj, nekem megint jobban megy. Borzalmas, ő már férjhez ment, én meg nem. Utána. Vagy megnősült, én meg nem. Szóval ezek az emberek nem tudnak örülni más örömének. Milyen a te szíved? Hogy vagy te? Amikor látsz embereket, hogy sikerülnek az életben, eredményeket érnek el, tudsz velük örülni? Vagy van benned egy bizonytalanság, mert nincs meg az életedben a látás? Tudd meg! Billy Graham ez az üzenete bejárt az egész világot. Hogy Isten szeret téged, Istennek terve van az életeddel, Jézus Krisztus meghalt érted, hogy Isten tervét megismert. Ez volt Billy Graham üzenete, évtizeden keresztül járt az egész világot. De ez igaz! Istennek személyes, különleges terve van az életeddel. Ez nem egy mese. Lehet, hogy az élethelyzet most olyan, hogy nem is gondolod, hogy mi lehet Istennek velem a terve. Az egész élethelyzetem olyan, hogy lehetetlen. Mit tud engem Isten használni? Ez nem igaz. Ez egy rossz gondolkodásmód. A bizonytalanságban fakad, mert még nincs látása az életedre nézve. Szükséged van látása Istentől a tanulmányaidra, a család életedre, a jövődre, a karrieredre, a szolgáló életedre, a gyülekezeti életedre, a kapcsolataidra. Szükséged van arra, hogy lásd magad Isten szemével egyre inkább. Mert Istennek van terve az életeddel. És szükséged van olyan pásztorokra, olyan lelki vezetőkre, akik téged emelnek. Nem a saját agendájukat, én propagandájukat viszik véghez, hanem téged segítenek arra, hogy beállj abba a szolgálatba, abba az élethelyzetbe, ahol Isten akar téged állítani. Jó dolog ez? Egyedül vagyok, vagytok mindenki, mert azért látok. Tehát Istennek van egy terve az életedre, és ez nem egy mese. És tudod, akkor leszel boldog, és akkor lesz érzed a keresztény életed egy teljes életnek, amikor beállsz abba az élethelyzetbe, ami Isten akar téged tenni. A szolgáló élet az is, amikor egy anya nevel a gyerekeit, és a keresztény anya gondoskodik a családjáról, kimossa a férje és a gyerekei ruháját, kivassalja. Egy csodálatos szolgáló élet, de Isten ennél még többet akar neked adni. Isten akar használni téged az emberek elérésében, megtérésében, a szolgálatokban. Amikor egy keresztény ember megtalálja a Szentlélek által ajándékát és helyét Isten munkájában, akkor tud igazán boldog lenni.
Sok savanyú keresztények azért van, mert évtizedekig csak monotonon koptatják a padot. És semmi motiváció nincs bennük, hogy megtalálják az életüknek a célját az Úrban. És elérnénk azt, hogy egyenek egyet, vagy bőséges kosztot, vagy soványat, kinek mi adatik, de nem törekednek arra, Isten, mi a te célod és terved az életemmel. Isten akar neked ebben segíteni. Ma is, most, ezen a helyen. A következő dolog az önmagára való figyelés se a jelenünknek, amikor egy ilyen ember, aki maga körül forog, közelbe kerül, akkor azt veszed észre, hogy már egy 20 percet beszélgetted, még mindig magára beszél, és ahol belekezdesz valamit, akkor belevág, és nekem van egy jobb sztorim, és akkor mondja a sajátját. Érdeklődj a másik élete felől. Egyik lelkipásztor barátom, egy misszionális barátom mondta, hogy fölhívta őt egyik szolgáltevő, és nem akarom lehúzni itt a lelkipásztorokat, csak hogy ez jött eszembe. És fölhívta őt, persze kellett volna tőle valami neki. És akkor az egész beszélgetés arról szólt, hogy milyen szüksége lenne ennek a személynek ettől a misszionáriustól. És akkor mondja nekem, hogy ki az az ember, vagy milyen ember ez? Mondom, nézd, ez nem egy rossz ember. Csak azért kérdezem, mert amikor beszélgetett velem, azt se kérdeztem, hogy hogy vagyok, hogy vannak a gyerekeim, a családom, vagy hogy érzem magam, vagy valami. Csak nyomtam azt, hogy neki mi a terv az én életemmel. És mi az, amit tudnék neki segíteni. Ez is rombolja a kapcsolatokat. És ebben az állapotban az ember nem érzi azt, hogy szükségem van más, bárkire is. Amikor maga körül forog az élete, akkor azt mondja, nincs is szükségem senkire, én megoldok mindent. Ebből is ki kell lépni, és ebből van szabadulás. Ez volt tehát a kapcsolatok rombolói, és akkor nézzük meg, hogy milyen kapcsolatokat építs, és kikkel vedd körül magadat, milyen emberekkel építsd a kapcsolataidat. A 101. Zsoltára szalapoztok, van egy igevers, amely ebben segít nekünk, hogy megértsük Isten tervét. A 101. Zsoltár 3. verse. Azt mondja Dávid a lélek által. Nem vetem a tekintetemet haszontalan dolgokra, gyűlölöm a széthúzókat, semmi közöm hozzájuk. Olyan emberekkel így együtt, akik élesítenek, akik által formálhatsz a jó irányba, és segítenek neked. Azok az emberek, akik cinikusak, gúnyolódók, azok a nevet körül magadat, mert be fogják sározni az életedet. Ami folyton arról abból állnak, hogy köpködjenek valakit, és lehúzzanak dolgokat, és negatívan beszélnek dolgokról, azok neked nem jó kapcsolatok. Azok le fognak húzni, le a sárba húznak, és azt veszed észre, amikor beszélgetsz velük, hogy egyre terhetebb a lelked, és mint a sárral befölcsököltek volna téged. Amikor viszont olyan emberekkel beszélgetsz, akik nem ilyen szívvel vannak, hanem az Úrban vannak, tűz van bennük is víz, azokat azt érzed, amikor beszélgetsz velük, akkor emelkedsz. És olyan jó velük lenni. A látásod, a gondolkodásmódod kezd csiszolódni, kezd egyre inkább követni, szeretni az Urat. Másik típusú emberekkel beszélgetsz, találkozol, elmegy az élettől is a kedved. Azt mondod, milyen borzasztó az élet. És nézzétek meg, mennyien kapcsolat van ma a világban az embereknek, és a fiataloknak is. Mennyien depressziós kapcsolat van, mert csak lehúzzák egymás a srácot, de elszívjunk egyikkel egy füves cigit, vagy menjünk el diszkóba, rázunk egyet, ígyunk egyet. Fantasztikus élmény. Hihetetlen. Én tudom milyen, mert én csináltam. Nem kívánom senkinek. Amikor a húgom miért kezdtem imádkozni, sírva kértem az Urat, hogy ne kell neki átmenni azokat, amit én átmentem. Hogy az Úr őrizze meg őt attól, hogy ne menjen, ne kell neki átélni, amit én átéltem, ahhoz, hogy megtérjen. Megadta az Úr, halleluja, egy évvel megtérésem után megtért és bemerítkezett. És most komoly szolgálja az Úrnak, dicsőség Istennek. Amit elvett tőlem, én itt el visszavettem. Halleluja. Dicsőség az Úrnak. Nem tudom, hogy ilyen jó érzés, mikor megláttam a fehér ruhában. Sírtam, nevettem volna. Szenzációs. Szenzációs. És tudod, hogy történt? Én rengeteget beszéltem neki az Úrról, mindig megríkattam. Lehet, hogy nem kellett volna felét sem mondani, de annyira akartam megtérni, mind lebombáztam teljesen az evangéliumban. Megsoroztam. És akkor mindig bőgött. Anyukám már mondta, hogy már elválaszt bennünket egymást, hogy mi terrorizálunk volna. A krisztusi szeretet fűtött, tudod? Eddig is azt fűtött, csak rossz módon próbáltam ezeket csinálni. És akkor volt egy evangelizációs sorozat, sokat evangelizáltam, és hirdettük az evangéliumot mai napig is. Én amikor megtértem, bemerítkeztem szeptemberben, novemberben az utcán voltam, és hirdettem Isten igéjét. Akkor egy ilyen mikrofonos valamivel kiabáltam ott a faluba, hogy jöjjetek Jézushoz. A volt DJ, néztek az emberek, és ráadásul a volt Kiss klubban hívtam az embereket. Ez még izgalmasabb volt 92-ben. Na és
A húgomért így folytatom ezt a tusát, mondom, sok hibát elkövettem, és akkor volt egy ilyen evangelizációs alkalom, és szolgáltuk az Urat, és én volt egy felhívás, hogy kérd Istentől azokat a szíveket, azokat az életeket, akiket akarsz, hogy megtérjen. És akkor én néhány embert kértem, és akkor imádkoztam a húgomért konkrétan, Uram, add nekem a húgomat, szeretném látni, megtér. És itt ilyen az teljes szívvel. Amen, halleluja. És amikor hazamentem, húgomat vittem át a... valahová mentünk, kocsival, és akkor mondja nekem, hogy szeretnék mondani neked valamit. Fizik! Sebesség zéro. És mondom, valami történik. És mondom, mit akarsz mondani? És akkor mondja, hogy, hogy holnapban bemerítkezek. És én boldog voltam, nagyon, nagyon örültem neki, hogy Isten elvégezte a szívébe. Tudd meg, ha te Isten országában szolgálsz, és viszed az evangéliumot, az Úr fog szolgálni a tiéd felé. Ha te veted a magod, Isten fog vetni a tiéd szívébe. Amen. És remélem, hogy holnap esni, akkor fogjátok hallani, melynek a pokolnak a valóságát, még jobban fogtok vágyni arra, hogy megmeneküljenek, akkor az ember körülötted vannak. És éles lesz a lövészet teljesen az életedben. Légy ki tehát azokból a kapcsolatokból, amelyek zsugorítanak, összenyomnak téged, és nem tágítanak a gondolkodásodat. Hagyd abban, lépj ki belőle. Jeremiásnak azt mondja az Úr igéje, megtérsz, és értékes dolgokat beszélsz az értéktelenek helyett, akkor újra a szolgálatban válhatsz, mert ne felejtsd el, nekik kell hozzád térniük, és nem neked hozzájuk. És én pedig bevehetetlen ércfallá teszlek téged ebben a nemzedékben. Ezt a Jeremiás könyve 15. fejezetében olvassátok, 19-es verstől. Valaki bólogat ismeri ez igét. Tehát nem azt mondom, ne legyenek világi kapcsolataid. Én nagyon szeretek a munkájában élni és dolgozni, szeretem a munkámat, szeretem azokat az embereket, akikkel együtt vagyok a munkájában, igyekszem szolgálni felőlük, igyekszem segíteni nekik, és a jellememnek a gyengeségi pedig elismerem, és bocsánat kérek, hogyha hibázok, mert ilyen is van. Még mielőtt valaki glóriát rajzolna az egyik fotó fölé, magunk fölé. Tehát nincsenek szárnyaim, abszolút 100% ember vagyok, és ezekkel is harcolok, amiket mondok nektek. Ezeket én is harcolok, és ezeket tusakodok, de nem akarok úgy maradni, ami nem jó. Amen? Mondd ezt utánam. Nem akarok úgy maradni, ami nem jó nekem. Mondd utánam. Nem akarok úgy maradni, ami nem jó nekem. Ez nagyon fontos. A döntéseid fogják meghatározni a cselekedeteidet. Amilyen döntés hozol az életben, olyanok lesznek a cselekedeteid. Hozzá egy döntés, hogy nem akarok ilyeneket cselekedni, ugye megvallom, de a megvallás után jön a cselekedet is. Vicc jutott eszembe, hogy a karizmatikus, szédelgő keresztjén se bekerül a pokolba, és akkor azt mondja, megvallom, nem vagyok itt! Szóval, ugye nem erről szól, vagy egy másik esetet eszembe, atyám fiának a felesége nagyon rosszul érezte magát, és mondja neki, drága, nagyon rosszul vagyok, és leülök. Vald meg, hogy nem! Vald meg, hogy nem! Lehet, hogy be kellett volna egy alkopirint vagy valami. De nem akarok nevetségtáját tenni, mert a megvallásra nagy ereje van. Tehát ezt is hadd mondjam el nektek, hogy igen, amikor hit által veszel Istentől valamit, azt hitben birtoklod, de még nem látod. Az, hogy láthatóvá legyenek a hitben birtoklod dolgok, azokat meg kell vallani, és azt kell élni. Mózes nem látta az eljövendő ígéretet, az ígéret földjét, de hitte, hogy amit nem lát, az Istentől van és megvalósul. Ez van a Bibliában. És a hit vitte át egészen a pusztán, és vezette a népet. Amen. Tehát hitbeli vallástétel az Isten akarata szerint.